A mai második részben a zalagzatokról lesz szó, ami egy fontos része a nagy Forex kirakós játéknak. Hogy miért fontosak a zalagzatok és hogy segíthetik a belépésünket, kiderül egy rövid intro után. A kereskedésem 3 pillérre épül, ahogy ezt már a videó címéből is kitalálhattad. Ez a 3 pillér a szintek, alakzatok és gyertyaformációk, megerősítve egy trendvonallal. A jó belépésekhez szükségünk lesz mind a 3 feltételre, ezért nagyon fontos, hogy mind a 3 megerősítéssel tisztában legyünk, és időben felismerjük azokat az alakzatokat, amik segítenek a piacra lépés jó időzítésében. A stratégiám 3 pillére első részében átbeszéltük a szinteket, így ma folytatjuk a második fontos résszel, az alakzatokkal. Rengeteg alakzat létezik, én most nem fogok mindegyikről részletesen beszélni, csak arról a pár alakzatról, amelyek leggyakrabban fordulnak elő és könnyen beazonosíthatóak. Tisztázni fogjuk az első és a második lábfogalmát, mivel ezek is az alakzatok részei, és ezzel kapcsolatban is rengeteg kérdést kapok a mai napig. Akkor vágjunk is bele, átmegyünk a csártokra, és először végigvesszük a leggyakoribb alakzatokat, majd mutatok példákat mindegyikre, és jövök még pár hasznos pro tippel is, amivel megkímélheted magad a túl korai belépőktől és a túlkereskedéstől, szóval remélhetőleg sok hasznos infóval jövök ma is, így találkozunk az X-Station felületén. Aki látta a 2 héttel ezelőtti videómat, az első részben a szintek használatáról beszéltem, és ma is egy tiszta csárton bemutatom, hogy állok neki az elemzésnek, kiegészítve a szintek környékén található alakzatokkal. Ha ezt a pár lépést megtanulod és begyakorlod egy demószámlán, akkor ez a tudás akár életed végéig elkísérhet, és utána már csak egy olyan elem kell, amivel teljes lesz a kép a kereskedéshez és a belépők jó időzítéséhez, erről pedig a harmadik részben fogok beszélni. Itt vagyunk az USD CHF havi csártyán, tehát első lépésként behúzom a szükséges szinteket, ugyanis ezek a szintek segítenek beazonosítani a belépési zónákat, tehát gyertyaszintekről beszélek, havi és hetes szintek behúzása, plusz napos szint, aki rövid távon akar kereskedni, akár inside baron belül. Tehát itt a havi csárton jelenleg ebben az utolsó lejövetellel foglalkozom csak, tehát több információra nincs szükségem, és ugye első lépésként itt a havi csárton behúzom az utolsó legmélyebb gyertya szintjét, tehát ennek az egész lejövetelnek, ami szépen ilyen ABCD alakzatban lejött, van egy utolsó piros gyertyája, és ennek a tetejére, erre a kanócra behúzok egy piros vonalat, ugye ezt egy vékony piros vonalra szoktam jelölni, tehát megvan a havi szintünk. Ugye itt is megnézhetjük az ehhez tartozó utolsó legmagasabb gyertya, azt hiszem ez a piros gyertya volt, ide is lemásoljuk ezt a vonalat, és tulajdonképpen ez lesz a havi szintünk, ez a 2 szint, és utána lemegyünk a kisebb idősíkra, behúzzuk a hetes szinteket, és aki esetleg akar napon belül rövid távon kereskedni, az akár behúzhatja még a napos szinteket, és ezt is meg fogom majd mutatni. Azért fontos, hogy az első részben említett szinteket jól tudjuk alkalmazni, mert ezen szintek környékén alakulnak ki azok az alakzatok, amelyek kellenek majd nekünk a megfelelő belépéshez. Ez is kicsit olyan, mint a főzés, minden összetevő fontos, és ha egyet kihagysz, akkor már nem a megfelelő ízt fogod kapni. Tehát megvannak a havi szintjeink, átmegyünk a hetes csártra, ott behúzzuk a hetes szinteket. Itt is ugye az utolsó legmélyebb hetes gyertya szintjét keresem meg, és az ahhoz tartozó első legmagasabb szintet. Ez lesz az a piros gyertya, ez volt a legmélyebb, és láthatjuk, hogy már sérült is felfelé a szintünk, és itt van a következő havi szint, és ehhez tartozó első legmagasabb hetes szintet is behúzzuk, ez pedig nem más, mint ez a piros gyertya itt fent. Tehát addig nem megyek vissza mélyebben az időben, addig, amíg ezek a szintek nem sérülnek, utána majd amikor ez a szint sérül, utána jön ez a következő szint, ugye a havi szintünk, és ha ez is sérül, akkor megyünk tovább esetleg hetes szintek környékét megnézni, hogy mi lett a következő célár, addig viszont nincs értelme több vonalat behúzni, ezzel tulajdonképpen a hetes és a havi szintek meg is vannak. Természetesen ezt a folyamatot minden csárton el kell végezni, így a hétvégén a hetes csártokat könnyű lesz majd átnézni. A csártokat átnézve gyorsan meg tudom állapítani, hogy az árfolyam az adott csárton a hetes szint alatt vagy a hetes szint felett van. Ha a szint alatt van, akkor ugye inside barról beszélünk, tehát amikor a szint alatt vagyunk, akkor látható, hogy több héten keresztül inside baron belül volt az árfolyam, ami számunkra nem annyira jó kereskedési lehetőség, de rövid távon, akár a kisebb idősíkon, a napos csárton, ha behúzzuk a napos szintet, akkor lehet akár rövid távon kereskedni. Amit még érdemes megtenni itt a hetes csárton, hogy erre a lejövetelre ráhúzunk egy trendvonalat, már van már egy csúcsunk, amivel össze tudjuk kötni, így láthatjuk, hogy tulajdonképpen még egy esőtrendben vagyunk, és ez a felpattanás, ez tulajdonképpen csak az esőtrendnek a visszatesztje, ami nem jelenti azt, hogy a 2
szint közötti távolságot esetleg nem lehet majd kereskedni. Amit keresünk, az a 7-es szint felett záró 7-es gyertya, ami jelzi számunkra, hogy elindulhatnak folyamatok. Itt lesznek majd a rövid távú folyamatok és a hosszabb távú folyamatok is, attól függően, hogy holdzónán belül vagyunk, vagy pedig már a trendvonal is sérül, és így még lesznek köztes szintek is, amit rövid távon lehet kereskedni, tehát nagyon fontos, hogy meg tudjuk állapítani, hogy az adott helyzetben rövid távon gondolkozhatunk, vagy esetleg hosszabb távú folyamatok is elindulhatnak. Amíg a holdzónán belül van az árfolyam, addig rövid távon beszélünk, amikor már kitölti ezt a holdzónát, és tartósan a szint felett tud maradni, akkor a trendvonal sérülés után akár hosszabb menetek is jöhetnek. A következő 7-es szint az itt van, ami már akár egy hosszabb, több hetes folyamat is lehet. Tehát ennyiből áll a fontosabb szintek behúzása, pár vízszintes vonal, és egy trendvonallal megerősítjük a dolgot, így egyből le tudjuk olvasni, hogy mi a trendirány, mivel trendvonal alatt vagyunk, tehát esőtrendről beszélünk, és az esőtrendnek is vannak visszahúzódásai, ami azt jelenti, hogy trend ellen kereskedünk. Tehát, hogyha esetleg a szint felett marad az árfolyam, és esetleg el tud indulni újra felfelé, akkor a havi szintig lehet kereskedni, vagy akár a trendvonal a zónáig, de tisztában kell lennünk azzal, hogy itt trend elleni kereskedésről beszélünk, és a visszahúzódások mindig rövidebbek, mint például a trendirányú elmozdulások, tehát innen még simán folytatja az útját lefelé az árfolyam, és akkor ez lesz a nagyobb menet. Tehát itt két dolgot kell figyelembe venni. Egyrészt, hogy esőtrendben vagyunk, tehát mindenképp, hogyha a visszahúzódást is kereskedjük, akkor csak rövid távon gondolkozunk, a másikok pedig az, hogy holdzónán belül vagyunk, tehát nem indultak el a hosszabb távú folyamatok, ezért mindenképp itt is csak rövid távon lehet gondolkozni, tehát ezt a két fontos szempontot érdemes megjegyezni. És itt jön be az első láb és a második láb kérdése, ezzel kapcsolatban még a mai napig rengeteg kérdést kapok, mert ez nem tiszta mindenkinek, ezért tisztázzuk ezt is, bár a pénteki videóban erről már beszéltem, de érdemes újra átvenni, hogy lássuk a nagy képet. Tehát egyrészt van egy nagy lejövetelünk, tehát ez a nagy képünk, és van egy utolsó lejövetelünk, ez a szakasz, ezt is figyelembe veszük, és ha lemegyünk a napos csártra, majd ott is megmutatom, hogy ott is van még egy kisebb szakasz. Tehát a lényeg mindig az, hogy amelyik idősíkon vagyunk, annak az utolsó nagy lejövetelét nézzük első körben, tehát ha a 7-es csárton vagyunk, akkor első körben ezt a nagy képet nézem. Tehát tegyük fel, hogy itt most megállna az árfolyam, és azt mondjuk, hogy elindul majd felfelé longba. Akkor van egy lejövetelünk, tehát ez a nagy lejövetelünk, és ennek a 61-76-os fibója lesz tulajdonképpen az első lábunk. Az első láb az azt jelenti, hogy az utolsó lejövetel utáni első felpattanásnak a 61 és 76-os fibója lesz. Ha én most lemegyek a kisebb idősíkra, vagy csak ezt a szakaszt vizsgálom, akkor ennek is lesz egy lába, egy első lába, de akkor már csak rövid távon kereskedek. Viszont amikor elhagyjuk ezeket a szinteket, mert tegyük fel, elindult az árfolyam, akkor tisztában kell lennem azzal, hogy ez az utolsó nagy lejövetelnek a fibó szintje lesz tulajdonképpen a 61-76 környéke. Tehát ha most én erre ráhúzok egy Fibonacci-t, hogy érthető legyen ez az egész, akkor láthatjuk, hogy tulajdonképpen itt még nem indult el, tehát itt még nincs meg az első csúcsunk, amiből majd esetleg később el tud indulni az árfolyam. De tegyük fel, ez fog történni, amit most itt berajzoltam. Akkor a Fibonacci 76 környéke, itt nagyon szépen látszik, hogy valahol ide várnám fel az árfolyamot, és itt van a 61-es Fibó szintünk. Tehát itt vannak azért fontosabb szintek, belső nyakvonalak, tehát akár a 61-ig feljöhetünk, és ez lesz ennek a nagy szakasznak az első lába. De hogyha kisebb idősíkon kereskedek, és mondjuk csak ezt a rövid szakaszt nézem, akkor erre is ráhúzhatom a Fibonacci-t, ennek viszont már ugye jóval rövidebb lesz, jóval kisebb távolság lesz a 61-76-os fibója, de itt is meg kell csinálni az első lábat, és az első lábakat mindig különböző alakzatokban csinálja meg. A, B, C, D alakzatokban. Majd erre is ki fogok térni az alakzatoknál. Ezt csak azért mutattam meg, hogy mindenki lássa a nagy képet, de hogyha ezt most itt kitörlöm, és csak ezzel a szakasszal foglalkozok, mivel itt még a csúcsok ugye egyelőre nem sérültek, tehát most jelenleg ezzel a szakasszal foglalkozom. Itt ugye azt láthatjuk, mindjárt ráhúztam a Fibonacci-t, és egyből látjuk, hogy a 38-as fibónál akadt el az árfolyam. Tehát ez azt jelenti, hogy itt is lesz majd valószínűleg egy ilyen ABCD alakzat, és tegyük fel, most az árfolyam tartja magát itt a szinten, tehát visszatesztelődik mondjuk a 7-es szintünk, és a 38-as fibó vagy az 50-es fibó az azt jelenti, hogy itt még tulajdonképpen az első láb nem fejeződött be. Tehát általában a 61 és a 76 környéken. Nézzük meg, a 61 gyönyörűen harmonizál a belső nyakvonalunkkal, a 76 pedig ezzel a 7-es szintünkkel. Tehát ez a két szint lesz majd az első lábunk, hogy itt melyikről fog lefordulni, azt nem tudom, de úgy lehet beazonosítani, hogy mikor ér véget egy első láb, addig, amíg esetleg ilyen kis visszahúzódásokat csinál, az azt jelenti, hogy itt a folyamatok még nem fejeződtek be. Amikor felérkezett és befejeződött az első láb, tegyük fel mondjuk itt a 7-es szintnél, akkor jönni fog egy mélyebb visszateszt. Ez lesz a második lábunk. És amíg csak pici visszatesztek vannak, az azt jelenti, hogy ez a folyamat nem fejeződött be.
Viszont arra nincs garancia, hogy mindig lesz második láb. A legtöbb esetben szokott lenni, de nagyon sokszor, amikor nagy lendülettel megy az árfolyam, akkor csak pici visszatesztek lesznek, és lehet, hogy itt a 76-ról is lefordul egy picit, és megy tovább, és simán megcsinálja ezt a csúcsot, mert nagy a lendület. Nyilván ez a ritkább eset, tehát a legtöbb esetben azért számolni kell az első lábbal, viszont az első láb is nagyon sok kis apró visszahúzódásból csinálja meg. És minél kisebb idősíkra mész, ezek a visszahúzódásokból egyre több lesz, és annál zavarosabb lesz. Ezért nem ajánlom a 7-es és a napos szintnél lejjebb menni, mert ott látszanak nagyon szépen ezek a folyamatok. Még esetleg H4-re szoktam lemenni, mert ott még nagyon szépen mutatják az alakzatokat, és esetleg meg tudjuk erősíteni a belépőnket a napos csárton, hogyha már a H4-es gyertya is szépen fordulásra állt, de ettől függetlenül a lényege az, hogy ABCD alakzatba mehet felfelé az árfolyam, vagy pedig akár egy dupla ajból is elindulhat, de ez még nem második láb a dupla aj, de erről majd ki fogok térni úgyis az alakzatoknál, de a lényeg, hogy az első láb mindig egy adott szakasz, első lábáról beszélünk, és annak a Fibó szintje 61 és 76. Ha ráhúzzuk, azért mindig láthatjuk, hogy mi az a szint, amivel harmonizálhat. Harmonizálhat belső nyakvonal, harmonizálhat szintekkel és Fibó szintekkel. Erre kell figyelni, tehát ez a lényeg az egésznek. Teljesen mindegy, hogy milyen idősíkon kereskedsz, hogyha H4-en van egy ilyen kis visszatesz, akkor annak a szakaszát kell vizsgálnunk, viszont minél kisebb idősíkra mész, ezek az első lábak annál közelebb lesznek, és annál nehezebb lesz kereskedni, mert nem lesz elég távolság ahhoz, hogy érdemes legyen beszállni. Ha lemegyünk a napos csártra, akkor láthatjuk itt a teljes lejövetelt, ahol ráhúztam a Fibonacci-t, itt viszont már nagyon szépen látszanak ezek a kis visszahúzódások, az alakzataink, amiről nem sokára beszélni fogok, és itt már az utolsó szakasz, ez lesz tulajdonképpen. Tehát ha napos csártra beszélek, akkor ez lesz az utolsó szakasz, amire ráhúzom a Fibonacci-t. Itt ugye egyrészt megtehetjük azt, amiről az előbb is beszéltem, hogy behúzzuk a napos szintünket is, azért, hogy lássuk, hogy a napos és a 7-es szint között mekkora távolság van. Ez azért fontos, mert hiába sérül a napos szintünk, de ha közben itt van a 7-es szintünk, akkor egyértelműen már a 7-es szinttörést várom meg, nem pedig ugye a napos szinttörését, hanem meg kell várni a 7-es szintet is, mert a kettő között nem lesz akkora távolság, amit érdemes lesz kereskedni. Itt ugye a napos és a 7-es szint közötti távolságot lehetett kereskedni, mert azért elég nagy távolság volt, bár itt elég sokáig oldalazott, és ezt nem biztos, hogy mindenki bírná lelkileg, hogy benne üljön ennyi napon keresztül ebben a pozícióban, és esetleg elhiggye, hogy tényleg el fog menni idáig az árfolyam. A másik ugye, hogy itt akár le is fordulhatott volna az árfolyam még, és simán visszajöhetett volna, tehát a risk-reward arányban nem biztos, hogy ezek az első lábokban való kereskedés mindig jól fog elsülni, de ettől függetlenül ezeket a kereskedéseket is tervezni kell. Mégpedig azért, mert hogyha most erre a szakaszra ráhúzok egy Fibonacci-t, erre az utolsó lejövetelre, akkor nézzük csak meg pontosan honnan fordult az árfolyam. Erről beszéltem az előbb, 76-os Fibó. Tehát itt várnék egy mélyebb visszatesztet, akár visszatesztelhetjük a 7-es szintet, és ha tartósan a szint felett marad, akkor ugye be lehet húzni ide egy altrendvonalat, megvan az első csúcsunk, és a hold zónába való kitörést kereskedem. Azért tudok kereskedni felfelé, mert egyrészt tudom azt, hogy rövid távon itt el fog akadni az árfolyam, idáig terveznék, de ez még csak tulajdonképpen a nagy lejövetelnek, az első lábának csak a fele lesz meg, és a második menetbe fogja megcsinálni tulajdonképpen az nagy képnek az első lábát. Tehát ezt kell tisztába tenni, hogy melyik idősíkon kereskedünk, melyik szakaszt figyeljük, és tulajdonképpen értenünk kell a hosszabb távú folyamatot, a nagy képet is, hogy hova várhatjuk fel az árfolyamot, és itt ugye nagyjából egybeesik ezzel a zónával a trendvonallal, tehát hogyha erre húzzuk rá a Fibonacci-t, akkor itt lesznek a 61 és a 76 környék, az pedig ugye a 7-es szint volt, de terveznünk kell, és ezeket a folyamatokat értenünk kell, hogy melyik idősíkon vagyunk, akkor mettől meddig tervezünk. És első körben erről a szakaszról beszélek, és ezért akad el az árfolyam, mert ennek a szakasznak csinálta meg a 76-os Fibóját. Tehát, hogyha tegyük fel, lejön ide az árfolyam, akkor ennek a szakasznak már ugye elkészült az első láb, és ez már második láb lesz. Viszont ha a teljes szakaszt nézem, akkor ez még mindig csak előkészülete az első lábnak, és ki tudja, hány ilyen kis visszateszte fogja megcsinálni, mire ennek a nagy szakasznak meg lesz az első lába. Tehát ezt kell megérteni, hogy melyik idősíkon, mekkora szakaszról beszélünk, és annak megfelelően hol van az első láb, és hol van a második láb. Tehát ennek a szakasznak ez már az első lába. Itt ugye lejön az árfolyam, ha egy mélyebb visszatesztet csinál, akkor ez lesz a második láb, és utána mehetünk tovább akár az előző hónapig, vagy akár mehetünk tovább is felfelé, és tulajdonképpen ABCD alakzatban, de még csak készíti elő ennek a nagy szakasznak az első lábát.
és ezt nagyon fontos megérteni, hogy a kis szakaszok és a nagy szakaszok hogyan függnek össze egymással. És hogyha ezt a fibót átmozgatjuk a teljes szakaszra, akkor ugye megfigyelhetjük azt is, hogy egybeesik nagyjából az 50-es fibónkkal, ebben a zónában van a havi szintünk is. Tehát mit jelent ez, hogy itt a 38-as fibónál elakadt az árfolyam, tehát még itt egy kis visszateszt után mehetünk felfelé az 50-esig, még itt is elakadhat, visszatesztelhetünk csúcsokat, völgyeket, mire esetleg ide felérkezik az árfolyam a 61-es fibóra, ami egybeesik a trendvonalunkkal is. Tehát így kell nézni a teljes képet, és így kell terveznünk a kereskedésünket. Remélem ezzel most sikerült rendbe tenni az első és a második láb fogalmát, és hogy tervezzük a kereskedésünket, attól függően, hogy ki meddig akar esetleg pozícióban maradni, rövidebb távon akar kereskedni, vagy akár hosszabb távú folyamatokban is részt akar venni, ennek megfelelően tudni fogja, hogy hol kell keresni a belépőket, és mettől meddig kereskedhet. Tehát én mindig így indítom az elemzéseimet, hogy egy tiszta csárton behúzom a fontosabb szinteket, havi és hetes szinteket, a napos szintekkel már ritkábban foglalkozok, utána megnézem, hogy a hetes szint felett vagy a hetes szint alatt van az árfolyam, ha a hetes szint alatt van, akkor esetleg megnézem, hogy inside baron belül van-e lehetőség, de azok igazából többnyire nem a legjobb kereskedési lehetősége, mert hosszú távú folyamatok ritkábban indulnak ott el, de ettől függetlenül rövid távon lehet kereskedni, vagy pedig, hogyha esetleg már a hetes szint fölé zár az árfolyam, akkor lemegyek a napos csártra, keresem az alakzatokat. Ezzel rá is térhetünk a mai nap témájára, ami nem más, mint az alakzatok. Beszélni fogok róla, hogy hol keressük az alakzatokat, melyek a leggyakoribb alakzatok, amik előfordulhatnak, és hol érdemes belépni ezekben az alakzatokban, hol keressük a belépési lehetőségeket. Akkor vágjunk is bele, és nézzük meg az általam használt leggyakoribb alakzatokat, amit a legkönnyebben be lehet azonosítani a szintek környékén. Nincs szükséged arra, hogy minden egyes alakzatot ismerj, ha ezt a párat megtanulod, boldogulni fogsz vele. Az első két alakzatunk a dupla és a dupla csúcs, szinte ezek fordulnak elő a leggyakrabban, és nagyon könnyű őket beazonosítani, viszont minél kisebb idősíkra megy valaki, annál zavarosabb lesz a kép, ezért a H4-nél lejjebb nem szoktam javasolni. Ha átmegyünk a Nasdaqnak a 7-es csártyára, akkor itt láthatjuk, hogy volt egy nagy lejövetelünk, tehát amikor lejövetelről beszélünk, akkor dupla ajról beszélünk, és a dupla ajnak mindig van egy nyakvonala is. Amit érdemes erről tudni, hogy amíg ezt a szintet nem viszi át az árfolyam, addig tulajdonképpen egy oldalazó szakaszról beszélünk, viszont amikor a nyakvonal is sérül, akkor tulajdonképpen elindulhat a hosszabb távú folyamat, mint ahogy itt a képen is nagyon jól látszik, és igazából amire érdemes figyelni, hogy amikor megvan egy nyakvonalunk, akkor az előző lejöveteleknek a csúcsáról, ha behúzunk egy trendvonalat, akkor nagyon szépen látszik a folyamatunk, hogy itt minden feltétel teljesült, szintek megvannak, az alakzatok megvannak, és a gyertyaformáció is megerősítette, hogy elindulhatunk, tehát be volt húzva a trendvonalunk, szint fölött voltunk, és tulajdonképpen a dupla aj ennek a második lábából szoktunk elindulni, amit második lábnak hívok, de ez nem az a második láb, amikor a lejövetel utáni első és második lábról beszélünk, hanem csak azt jelenti, hogy a dupla ajnak ebből a második elindulásából lesznek majd a nagyobb menetek, és így jönnek meg azok a bizonyos momentum gyertyák, amire érdemes figyelni, és tulajdonképpen egy trendvonallal és egy momentum gyertyával meg lehet erősíteni, itt minden feltétel adott volt, és nézzük meg, gyönyörűen el is indult a hosszú távú folyamat, és meg se állt az éves szintekig. A dupla csúcsot pedig fent keressük, ugye amikor egy emelkedés végén vagyunk, itt az USA dollár CHF páron nagyon szépen látszik, hogy kialakította ezt a kis dupla csúcsunkat, meg volt itt is a nyakvonalunk, csak itt ugye lefelé gondolkozunk, itt is meg volt a szinttörés, visszateszt és az abból való elindulás. Tehát amikor short irányról beszélek, akkor általában ezek a belső nyakvonalak szoktak sérülni, nagyon szépen ugye áttörtük ezt a szintet, visszatesztelte, ráült erre a szintre, nem jött vissza nagyon mélyen, és már el is indult a lefelé menet, és itt is ugye az alakzatok nagyon szépen mutatták magukat, az ABCD alakzat is, erről is beszélek majd nem sokára. Tehát a lényeg, hogy dupla csúcs az fent alakul ki, a dupla aj az pedig a mélypontokon egy lejövetel után alakul ki, és a belső nyakvonal törések után indulnak el a hosszabb távú folyamatok. Még egy fontos dolog a nyakvonalakkal kapcsolatban, hogy amikor föntről elindul az árfolyam, itt ugye van a belső nyakvonalunk, és amikor leérkezik az árfolyam egy mélypontra, ott kialakítja a dupla ajat, és a nyakvonalak közötti távolság az tulajdonképpen célárként is szerepelni szokott. Nagyon sok esetben ugyanoda jön vissza az árfolyam, tehát amikor sérül a belső nyakvonal felfelé, akkor tulajdonképpen eddig a nyakvonalig lehet tervezni. Ezek általában Fibó szintekkel harmonizálnak, vagy pedig korábbi hetes vagy havi szintekkel, úgyhogy erre is érdemes figyelni, tehát a nyakvonalak célárként is szerepelnek. A következő alakzatunk az M betűs alakzatok, amik nagy lejövetelek utáni megpihenős időszakban lehet a legkönnyebben beazonosítani. Ha átmenjünk a Nasdaqnak a napos csártyára, itt láthatunk is egyet nagyon szépen, itt is ugye meg volt a nagy lejövetel, és tulajdonképpen az jelenti, hogy az előző csúcsunk, ez a kis belső nyakvonalunk nem tudott szignifikánsan sérülni, és egy nagyon mély visszatesztel visszajött majdnem ugyanoda, ahonnan elindult az árfolyam, de ezek az előző aljak tulajdonképpen nem sérültek. És mindig az M betűnek, itt is a második lábról szoktam beszélni,
ebből való elindulást érdemes figyelni, tehát amikor mély visszateszt van, az előző csúcs nem tud sérülni, akkor ezekből lesz az M betűs alakzat, és itt is ugye semmi más nem kell használnunk, mint egy trendvonalat. A trendvonal használatnál azt érdemes figyelni, hogy amikor kialakul az első csúcsunk, akkor ide behúzzuk. Ez azt jelenti csak, hogy tulajdonképpen megtört ez az eső trend, és ezek a mélypontok már nem sérültek, kialakult az első kis dupla aljunk. De ezt akkor még nem tudhatjuk, hogy ebből később mondjuk egy M betűs alakzat lesz, viszont akkor lesz M betűs alakzat, amikor ezt a csúcsot nem tudja szignifikánsan átvinni, és egy újabb, mélyebb visszateszre lejön. Ilyenkor arra érdemes figyelni, hogy amikor újabb csúcsok alakulnak ki, teljesen mindegy, hogy egy picit feljebb, vagy esetleg kicsit lejjebb alakult ki, ettől függetlenül a trendvonalat mindig át kell mozgatni, mert addig a folyamatok nem fognak elindulni. És ezzel azt tudjuk kivédeni, hogy átmozgatjuk ezt a trendvonalat, mert itt ugye még simán beszakadhat az árfolyam, és lehet, hogy mélyebbre jön. Ezzel tulajdonképpen ugye nem teljesül az a szabályunk, hogy a trendvonal sérül felfelé, ezáltal ugye bármikor beszakadhat újra az árfolyam. Tehát, hogyha átmozgatjuk minden alkalommal, amikor új csúcs alakul ki, tehát ha mondjuk tegyük fel, ide is kialakult volna egy új csúcs, akkor ezt a trendvonalat áthúztam volna ide. És addig, amíg nem indul el a folyamat felfelé, nem sérül a trendvonal, addig tulajdonképpen hosszú távú folyamat nem lesz. És itt is ugye be lehetett húzni a trendvonalat, és nézzük meg, hogy innen már nem lefelé jött az árfolyam, hanem szépen áttörte a trendvonalunkat, és mindig ebben a trendvonal zónában. Tehát én mindig itt keresem a belépési lehetőségeket, és ezekből az M betűs alakzatokból itt is a második lábnál kell figyelni. Itt viszont nagyon sokszor előfordul az, hogy be van húzva a trendvonalam, de én már mondjuk itt a szintek környékén, akár ebbe a Momentum gyertyába, ebben a napos Momentum gyertyába egy nagyon pici stoppal meg szoktam próbálkozni. Ezt is nagyon sokszor megkapom kérdésként, hogy miért lépek be a trendvonal alatt, holott még hold zóna van, nem sérült a trendvonalon. Ennek egyszerűen az az oka, hogy a múltbeli tapasztalatok alapján, a rutin és a több éves tapasztalatnak köszönhetően itt már látom azt, hogy megjelent napos momentumgyertya, és ugye az M betűs alakzatnak a második lábából szoktak ezek a nagy elindulások meglenni. Tehát itt egy nagyon kicsi kockázattal ki tudom próbálni, hogy igazam van vagy nem. Ha jól működik, akkor tök jó, mert akkor időbe be tudtam lépni, viszont hogyha nem, akkor egy nagyon kis vesztővel tulajdonképpen ki tudok szállni időbe. Tehát a lényeg, hogy mindig egy lejövetel utáni megpihenés időszakban egy fontos szintnél szokott oldalazni az árfolyam, és ezekből lesz később tulajdonképpen az M betűs alakzat, a nyakvonalak, ha nem sérülnek, és nagyon mély visszatesztek jönnek, akkor ebből fog kialakulni, és mindig az M betű itt a második lábánál fog elindulni majd az árfolyam, tehát akár a kisebb idősíkon, a napos csárton érdemes már ezekre a jelzésekre, kis momentumgyertyákra figyelni, még hogyha a szintek alatt is vagyunk nagyon sok esetben, mert nagyon szépen tudod működni a belépő. Itt sem marad le senki a belépésről, attól függetlenül, hogyha megvárja esetleg itt a trendvonaltörés, mert itt is megvolt a napos momentumgyertya, és itt is egy szűk stoppal a mélypont alá be lehetett tenni, és működött is a történet, nagyon szépen elment, és itt is látszik ugye a csúcsföld elemzés, hogy amikor újabb, magasabb csúcsra megy az árfolyam, akkor indul el a trend, mert a trendnek az alapja a magasabb csúcsok és a magasabb mélypontok folyamatos kialakulása. Mutatok még két példát erre, mert például az NZD CHF-en pontosan ugyanez látszik. Itt vagyunk a 7-es csárton, itt is ugye volt egy nagy lejövetel, és amikor leérkezünk fontos szintekre, akkor mi történik? Beoldalazik az árfolyam, és ezekből lesz az M betűs alakzat. Itt is ugye semmi más nem történik, egy esőtrendben vagyunk, és tulajdonképpen a hold zóna töltődik ki. A nagy kérdés csak az, hogy itt a következő időszakban sérül el 7-es szint, és megyünk tovább lefelé, vagy pedig esetleg ide visszanéz még egyszer az árfolyam, és innen egy kanoncos gyertyába felpattam, és utána fog elindulni felfelé. Nem tudjuk a jövőt, de a lényeg, hogy itt is tulajdonképpen ez látható, itt is van egy dupla aljunk, egy belső nyakvonalunk, tehát ez a leggyakoribb alakzatok közé tartozik, és itt ezeket az oldalazó szakaszokban, a megpihenős időszakban lehet ezeket nagyon jól azonosítani. Ahhoz, hogy ebből egy longirányú elmozdulás legyen, mindenképp kellene egy zöld fordulós gyertya, vagy akár egy momentum gyertya, ami áttöri ezt a trendvonalunkat, és utána gondolkozhatnánk felfelé. Ezért nagyon fontos, hogy mindig helyesen húzzuk be a trendvonalunkat, mert hogyha ide húzzuk be, akkor azt látjuk, hogy sérült a trendvonalunk, de viszont kialakult egy újabb, alacsonyabb csúcs, és ezért kell mindig átmozgatni, amíg ez a belső nyakvonal nem sérül, mindig át kell mozgatni a következő kis csúcsokra, mert lehet, hogy 3 vagy 4 is kialakul, mielőtt esetleg eldönti, hogy merre akar menni az árfolyam. Viszont amikor átmozgatjuk a trendvonalat, kialakítunk egy hold zónát ezzel, és itt kiderül, hogy ha esetleg nem tud sérülni ez a trendvonal újra, akkor nem megyünk felfelé, akkor simán beszakadhat az árfolyam, és ezzel megvédjük magunkat a felesleges kereskedéstől. Hasonló a technikai kép az AUD CHF-nél is, ugye itt is most már egy jó ideje oldalazik az árfolyam, itt is nagyon szépen lejöttek az alakzatokban, és tulajdonképpen egy fontos szintnél most megtorpant az árfolyam, és itt oldalazunk. Itt is megvan a dupla aljunk, a belső nyakvonalunk, és láthatóan ugye itt most már hiába alakult ki egy előző csúcs,
Most már át kell mozgatom erre az alacsonyabb csúcsra a trendvonalat, de ettől függetlenül ugye a nagy trendvonal jól láthatóan még mindig a hold zónán belül vagyunk, és amíg itt nem lesz egy momentum, nem zárunk szignifikánsan a szint fölé, addig itt sem gondolkozhatunk felfelé, és egyelőre úgy tűnik, hogy a mai napi gyertya az még továbbra is a szint alatt marad, és egy sortos folyamat, tehát erre kell figyelni, mert simán lejöttünk még egy körre, lehet, hogy ez a szint nem fog sérülni, de még egyszer leszúr az árfolyam, visszarántják egy kanóca, a heves mozgás után indulnak mindig el a nagy mozgások, és amíg ezek a heves mozgások nem jönnek meg, addig viszont türelmesen várunk. A következő alakzatunk ennek a fordítottja, a W alakzat. Az első párunk, amit be fogom mutatni, ez nem más, mint az Euro NZD. Itt ugye nagyon szépen látszik, hogy itt is volt egy kis W alakzatú. Először ugye egy M betűből kezdődött ez a történet, majd utána elindult a folyamatunk, ide be lehetett húzni szintén a trendvonalat, és nagyon szépen el is indult az árfolyam, meg is csinálta az előző csúcsokat, de nem tudott tartósan az előző szint fölé zárni, és ebből lett tulajdonképpen egy W alakzat, és itt is ugye a belső nyakvonalunkat nagyon szépen visszatesztelte, viszont mélyen bejött az árfolyam, és csak később tudott elindulni, és ebből lett a hosszabb távú folyamat. Itt most ugye, hogyha kicsit összébb húzom a csártot, vagy arrébb húzom, akkor láthatjuk, hogy egy újabb W alakzat van kialakulóban. Ugye itt van az utolsó lejövetelünk, és ennek a mélypontja alapvetően szignifikánsan nem sérül, és ha visszajövünk ebbe a sávba, és ez így marad, ha vissza tudunk zárni a havi szint fölé tartósan, akkor ebből is ugye mi lesz? Egy W alakzat lesz, és tulajdonképpen mindig az előző csúcsokig kereskedünk, ahonnan lejött az árfolyam. Itt is ugyanaz előfordulhat, mint itt előbb, hogy itt a belső nyakvonal esetleg sérül valamennyire, felszúrunk ide, aztán mélyebb visszateszre visszajön, és csak a második menetbe tud tovább menni. Viszont itt benne van az a szenárió is, mivel ebből később lehet ugye egy fordított M betűs alakzat is, és az M betűnek a második lábából lehet, hogy akár egy újabb, nagyobb visszateszt is lehet. Tehát bármi megtörténhet. De erre kell figyelni, hogy amíg a csúcsok szignifikánsan nem sérülnek, és azok nem kerülnek visszatesztelésre, addig nem lesz folytatás, tehát egy oldalazó szakaszban vagyunk, és ezt időben fel kell ismerni itt a nagyobb idősíkon, azért, hogy tudjuk tervezni a kereskedésünket. Itt is most van egy lejövetelünk, itt is ugye az első láb az akár jöhet a 7-es szintig, innen lefordul, és lehet, hogy még innen fogja csak megcsinálni majd a második menetben ezt a tavalyi év legmagasabb pontját. Ahogy te is láthatod, az általam eddig bemutatott alakzatok nagyon könnyen beazonosíthatóak, és minden devizapáron könnyen megtalálhatóak. Még két fontosabb alakzatról szeretnék beszélni, ezek közül az egyik a csúcsvölgy elemzés, amikor magasabb csúcsok és magasabb völgyek alakulnak ki. Ugye ez a hagyományos trendnek az elmélete, amikor egy csúcs sérül, akkor annak a visszatesztjét megvárom, és valahol itt a szint környékén keresem a belépéseket. Hogyha nagyon mélyen bejön az árfolyam, akkor viszont meg kell várni, hogy újra a szint fölé zárjon. Tehát akár, hogyha nem használnánk ezeket a 7-es havi szinteket, akkor a csúcsvölgy elemzése is nagyon szépen lehetne boldogulni, mert általában, amikor van egy lejövetelünk, akkor itt van egy belső nyakvonalunk, elindul a folyamatunk, és az abból való elindulásokat is lehet kereskedni, itt pedig a mélypontokon szinttől szintig a nyakvonalig lehet akár kereskedni. Ugyanez a folyamat ugye a short irányba is, csak ott ugye mélypontok alakulnak ki, és ezeknek a visszatesztelése kerül sor, ezek a visszahúzódások, amiről mindig beszélek. Ugye a short irányban mindig a lefelé menet a nagyobb, tehát a visszahúzódás sokkal kisebb, és mindig a trend irányú kereskedést keresünk, akkor nem lesz baj. Itt ezen a csárton is nagyon szépen látszik a folyamat, volt egy belső nyakvonalunk, majd sérült az árfolyam, igaz, hogy itt mélyebben visszajött, de aztán újra vissza tudott zárni a szintek fölé, és itt már láthatóan testtel nem jött a szint alá, és aztán el is indult a folyamat. Itt is sérült egy előző csúcs, itt is kicsit mélyebben visszajött, és aztán nagy lendülettel vissza is zárt az árfolyam, majd sérült ez a csúcsunk is, itt is ugye nagyon mélyen visszajött, és aztán újra el tudott indulni, de nem tudta megcsinálni az előző időszakot. Itt jött egy oldalazó szakasz, mivel fontos 7-es és havi szint környékén jár az árfolyam, és tulajdonképpen most újra felfelé várjuk az árfolyamot. Még egy fontos dolog, ugye a kereskedési sávot is szoktam hívni egyfajta alakzatnak, tehát itt is arra kell figyelni, hogy van egy kereskedési sávunk, ezek a visszatesztek általában, ezeket szoktam hívni kereskedési sávnak, és itt is ugye megjön az első láb, második láb, és az abból való elindulásokat lehet kereskedni. Nem lesz mindig egyértelmű az első és a második láb, viszont a szándékot kell figyelni, hogy merre akar menni az árfolyam, és amikor látjuk azt, hogy ekkora momentum gyártyákat gyárt az árfolyam, akkor láthatóan a piros gyertyák utáni visszatesztekben nagyon szépen be lehet szállni, akár a kisebb idősíkon, még esetleg H4-re érdemes lemenni, ott megnézni a folyamatokat, de általában a napos csárton itt megvannak azok a nagyon szép kis belépési lehetőségek.
Ha megnézzük a Nasdaqnak a napos chartját, ott is nagyon szépen be lehet azonosítani ezeket a folyamatokat. Ugye itt volt a lejövetel, belső nyakvonal, sérült, majd visszatesztelte, nagyon szépen visszajött az árfolyam, ráült erre a szintre, és ment tovább az árfolyam. Kialakította a következő csúcsot, utána az is sérült, annak is a visszatesztje megtörtént. Ugye többféle lehetőség van, vagy bejövünk mélyen a szint alá, vagy pedig esetleg ráülünk, vagy pedig esetleg, ha nagy a lendület, akkor nem is jön vissza egész a csúcsig, és utána megy tovább felfelé az árfolyam. Itt láthatóan nem is nagyon volt, csak ilyen nagyon picik is visszatesztek, mert hatalmas volt a lendület, és aztán később jött egy nagyobb korrekció, mivel felérkeztünk egy fontos hetes szintre, ami most itt nincs behúzva, de a lényeg, hogy itt is ugye megcsinálta ezt a kis W alakzatunkat, itt ugye volt egy kereskedési sávunk, és nézzük meg, fals kitöréssel megpróbálkozott, majd utána visszajött az árfolyam a sávba, és meg is csinálta az előző szinteket, sőt ugye tovább is ment az árfolyam, és a 2 évvel és a 3 évvel ezelőtti szintekre érkezett fel az árfolyam. Tehát egyszerűen csak meg kell tanulni, látni a csártokon ezeket a folyamatokat, és én ezért nem mutatok be több alakzatot úgymond, még majd az ABCD alakzatról lesz szó, mert egyszerűen ezekkel nagyon szépen lehet boldogulni, és aki érti a folyamatokat, a visszateszteket, az első lábat, a második lábat, ezt a pár alakzatot megjegyzi, azt tulajdonképpen boldogulni fog a kereskedéssel. Az utolsó, legnépszerűbb és a legkönnyebben beazonosítható alakzatunk az pedig nem más, mint az ABCD alakzat. Itt a GBP USD 7-es chartján nagyon szépen látszik a folyamat. A, B, C és D. Itt ezen belül is lehetnek, kisebb szakaszokon belül is lehetnek ABCD alakzatok, de a nagy képet nézzük, akkor nagyon szépen látszik a folyamat. Ugye innen indult az A pontról, majd a B pont, és általában a C pontnál keresem a belépéseket a hosszabb távú folyamatokra. Ugye azt szoktam mondani, hogy általában a második menet a legnagyobb, tehát itt attól függetlenül volt egy kis visszatesztünk, ez egy hosszú távú folyamat lehet, és akár magasabb szintekre is eljuthat az árfolyam, de a lényeg, hogy ezek nagyon könnyen beazonosítható, és minden idősíkon megtalálható. Ha megnézzük az USA dollár Japan párt, itt egy nagyon szép tiszta mozgás láthatunk, lejövetel után szintörés, diszkontár és abból való elindulás, és ahogy az előbb is említettem, ugye mindig a második menet a nagyobb, nézzük meg ezt a szakaszt, itt ugye ezt az első lábat nagyon nehéz tervezni, vagy az első láb felpattanását, és tulajdonképpen itt a visszateszt után a második menetben érdemes beszállni, mert ez jóval nagyobb menet volt, és itt is jött még utána egy újabb menet felfelé, tehát itt egy nagyon szép tiszta mozgás láthattunk, de ez nem mindig lesz ennyire tiszta és egyértelmű, de a legtöbb esetben a kisebb idősíkokon ezeket nagyon szépen be lehet azonosítani. És természetesen, ami működik felfelé, az működik lefelé, és ha megnézzük az AUD CHF-et, egy nagyon szép hosszú távú trendet láthatunk lefelé. Itt is ugye megvolt a nyakvonalunk, sérült, elindult az árfolyam A, B, C, D, majd megcsinálta a visszahúzódást, és az abból való elindulás A, B, C, D alakzatba lejött, és itt elérkezett egy fontos szintre, és itt tulajdonképpen megtorpan, és ahogy az előbb is említettem, itt például most egy M betűs alakzat van kialakulóban, és meglátjuk, hogy itt a következő időszakban mi lesz az adott irány. Egyelőre ugye sem a csúcsok, sem a mélypontok nem sérültek, tehát egy oldalazó szakaszban vagyunk, és hagyni kell az árfolyamnak, hogy mutassa meg, hogy ő merre is akar majd menni tovább. Amire érdemes figyelni itt az ABCD alakzatoknál, hogy nem minden esetben ilyen nagyon szép kis visszahúzódásra fogja megcsinálni, hanem nagyon sok esetben esetleg ilyen oldalazásra és abból való második elindulással, de mind a kettőnél ugyanúgy ABCD alakzatnak számít, csak nem szép visszahúzódással, hanem egy oldalazós szakasszal, de ennek nincs jelentősége. A lényeg, hogy a folyamatokat nagyon szépen be lehet azonosítani, és ez az ABCD alakzat szinte minden idősíkon megtalálható, de a legjobban a naposon, a hetesen és a H4-en lehet ezeket a legjobban beazonosítani. Én a napos szintnél már szinte nem is nagyon megyek lejjebb, nagyon ritkán esetleg belépés előtt, hogyha remegyek a H4-re, hogy megerősítsem a folyamatokat a belépéshez, de alapvetően már ezt is nagyon ritkán használom, és a legjobban nekem a havi és a hetes szintek működtek, mert a legtöbb esetben a napos szintek ugye nagyon közel vannak a hetes szinthez, és akkor inkább már érdemes megvárni a hetes szintörés, és a szintek felett kezdődik tulajdonképpen a varázslat, ahogy mondani szoktam. Ezzel az általam használt legfontosabb alakzatokkal meg is vagyunk, nincs szüksége több információra ahhoz, hogy boldogulni tudja a kereskedésben. A szintek környékén ezeket a folyamatokat meg fogod találni, és akkor végezetül, ahogy ígértem, jövök pár hasznos pro tippel, hogy hogyan tudod megelőzni esetleg a korai belépéseket, vagy esetleg a túlkereskedés ellen hogyan tudsz védekezni. Az első pro tippem, hogy amikor jön egy visszateszt, akkor a visszatesztekben is mindenképp meg kell várni ezeket az ABCD alakzatokat. Tehát amikor látsz egy ilyen történetet, itt nagyon szépen volt egy kis belső nyakvonalunk, visszatesztelt, és utána volt még egy leszúrás, mielőtt esetleg újra elindult felfelé az árfolyam. Tehát amire érdemes figyelni belépéskor, hogy csak azért, mert esetleg hirtelen megfordul az árfolyam, az önmagában nem fog belépőt jelenteni. Itt is vagy kellenek az alakzatok,
tehát az első és második láb, vagy pedig meg kell várni ezeket az ABCD alakzatokat, és az abból való elindulást kereskedni. A következő hasznos tippem, hogy belépéseket két helyen szoktam keresni, ugye a színtörések utáni visszatesztekben, itt a szintek környékén, ha pedig már elindult a folyamatom, akkor pedig különösen megvárom a következő visszatesztet, és itt ezekben a folyamatokban, amikor már magasan jár az árfolyam, és ilyen pici kis visszahúzódások vannak, ezek nem diszkontárak. Ha valakit lemegy a H1-re, akkor azt látja, hogy itt van egy szép kis diszkontár. Ez nem diszkontár. A diszkontárat a napos csárton és a hetes csárton keresem meg, ezeket a nagyobb folyamatokat, mert ezek lesznek a diszkontárak. Itt a köztes menetekben való diszkontár az nem diszkontár, hanem az csak egy pici visszahúzódás, de a nagy diszkontár az az, amikor már a napos gyertya utolsó legmélyebb pontja sérül felfelé. Addig nem lesz diszkontárunk. Ami szintén hasznos lehet, és amire érdemes figyelni, hogy amikor van egy visszatesztünk, és elindul a folyamatunk, akkor első körben mindig addig kereskedek, ahonnan lejött az árfolyam, tehát ez lesz az elsődleges céláram. Tehát, hogyha kicsi a visszateszt, és nem lesz jó az erőarány, akkor ott nem szabad belépni. Tehát nem az a lényeg, hogy minden kereskedés, minden momentumát lekereskedjük, hanem az a lényeg, hogy a jó kereskedésre kell koncentráljunk. Ha átmegyünk a GBP/USD napos csártyára, akkor láthatjuk, hogy nagyon fontos szintre érkezett az árfolyam, és itt ne akarjunk már kereskedni, amikor van egy lejövetelünk, megvan az első lábunk, mert innen nem lesz jó kereskedés, nagyon szűk a sáv, nem lesznek jó stop helyszínek, és nem lesz igazából komoly forgalom se. Nézzük meg, hány hete be van szorulva az árfolyam a havi és a hetes szint közé, tehát ne itt keresjük a belépőket, hanem amikor van mélyebb visszateszt, minél mélyebb egy visszateszt, annál nagyobb a lehetőség a kereskedésre is, tehát nem kell minden egyes kereskedésben benne lennünk, és csak azokra a párokra koncentráljunk, ahol minden feltétel adott, megvan a visszateszt, megvannak az alakzatok, és az abból való elindulás lehet kereskedni. A következő hasznos tippem, hogyha ezt betartod, akkor nagyon sok kellemetlenségtől kímélheted meg magad, például az, hogy a napos szintek alatt egyáltalán nem kereskedünk, tehát amikor napos gyertya szintjén látjuk, hogy itt van, és a mélypont alatt nem kereskedünk egyáltalán, minden egyes folyamat teljesen mindegy, hogy valaki daytrader vagy swing trader, a napos szint alatt nem lesznek folyamatok, nem lesz elég távolság és erőarány, hogy érdemes legyen beszállni. A folyamatok mindig a napos szintek felett kezdődnek, és attól függően, hogy hol van a hetes vagy a következő szintű, annak függvényében el tudjuk dönteni, hogy érdemes-e kereskedni, de a lényeg, hogy napos szintek alatt egyáltalán nem kereskedünk, és csak akkor kereskedünk a napos szintek felett is, ha elég távolság van a következő szintig. Gyakran megkapom kérdésként is, hogy miért lépek be már a trendvonal alatt a hold zónában. A szabályok nagyon fontosak, mert fontos része a stratégiának, viszont tudni kell néha eltérni a szabályoktól is, például, hogyha a piaci hangulat megköveteli. Ez viszont már a több éves tapasztalat és a rutin része. Ahogy mondani szoktam, megvettem a szándékot, mert a piac ismerete és a hangulata adta magát, hogy be lehet lépni. Erre nagyon jó példa az ausztrál dolláros a dollár belépése. Itt volt a trendvonalam, és a trendvonal zónája alatt tulajdonképpen a szintörésre be tudtam lépni. Itt megvettem a szándékot, mert jöttek a hírek, és egy 4 órás gyertyában be tudtam lépni jóval a hold zóna alatt, és hogy itt volt még egy nagyobb trendvonal is, aminek a visszatesztje most zajlik, de a lényeg, hogy igazából a szabályokat be kell tartani, ha valaki esetleg itt a magasabb szinteken tud csak belépni, azzal sincs gond, de a lényeg, hogy ismerni kell a piaci hangulatot, a piac mit akar üzenni nekünk, és én ezért szoktam már egy kis kockázattal tulajdonképpen megpróbálni, hogy igazam lesz-e vagy sem, mert igazából nagy veszteség nem érhet, hogyha esetleg mégse jó irányba megy az árfolyam. És akkor végző jön a két utolsó fontos tippem. Az egyik, hogy meg kell tanulni szűrni, és amikor végiglapozod a hetes csártokat, csak azokon a párokon szabad kereskedni, vagy keresni a belépéseket, ahol minden feltétel adott. A másik, hogy úgy tudod megelőzni a kereskedési kényszert, hogyha írsz magadnak egy checklistát, azt odarakod a monitor elé, és minden egyes alkalommal, amikor be akarsz lépni, de nincsenek meg a feltételek, akkor nem szabad kereskedni. Leírod, hogy szint felett legyen az árfolyam, legyenek meg az alakzatok, legyen egy trendvonal, sérüljön a trendvonal, legyen meg a momentum gyertya, és utána lehet csak belépni. Ott, ahol éppen csak visszaérkezett az árfolyam, mint mondjuk az NZD CHF-nél, itt, hogyha lemegyünk a napos csártra, itt láthatjuk, hogy itt nincs semmilyen alakzat, amire be lehetne lépni, főleg long irányba. Itt is ugye megjött az első folyamat, lejövetel, első láb, második láb, és még nem is biztos, hogy a hétvégére, a nap végére, ugye, hogy a hetes szintek fölött tud maradni az árfolyam, ezért kell behúzni mindig a következő csúcsra a trendvonalat, mert így, hogyha nem felfelé sérül az árfolyam, hanem a hetes szint sérül lefelé, akkor megúsztunk egy felesleges kereskedést, tehát itt még nem keresünk belépőket, mert az utolsó lejövetel utáni első és második lábunk a hold zóna nincs kitöltve, és nem sérült a trendvonalunk sem felfelé momentum gyertyában.
ilyenkor nem szabad kereskedni. Tehát jól kell tudni szűrni, és csak azokra a párokra koncentrálni, ahol a feltételek adottak, a másik, hogy írj egy checklistát, és ezáltal az ilyen felesleges kereskedésekből, a túl korai belépőkből, vagy pedig a kereskedési kényszerből adódóan nem fogsz tudni belépni, mert nincsenek meg a feltételeid. És még egy legeslegutolsó tipp, amit majdnem elfelejtettem, hogyha szeretnéd felpörgetni a tanulási folyamatodat, akkor nincs más dolgod, mint a 7-es charton visszamész a múltba, visszagörgetsz, behúzod a szinteket, akár hány évre visszamenőleg be tudod húzni az utolsó legmélyebb gyertyákat, lemész a napos szintre, és megnézed, hogy itt a szintek környékén milyen folyamatok indultak el, milyen alakzatok, hova tudsz behúzni trendvonalat, és ezekre az alakzatokra rátréningezed a szemedet. Tehát nincs szükséged semmilyen teszterre, vagy bármilyen programra, vagy fizetős dologra, egyszerűen csak bele kell tenni a munkát, vissza kell menni a múltba, és minden egyes alkalommal, ahogy visszamész az adott évbe, le tudod húzni az utolsó legmélyebb időszakra, vagy a legmagasabb gyertyára, és megnézed, hogy itt a szintek környékén, nézzük meg itt is milyen szépen meg volt a visszatesz, és az abból való elindulás, és a kisebb idősíkon, a napos charton ide be tudsz húzni egy trendvonalat, és ezekre a folyamatokra kell rátréningezni a szemedet, ezzel tudod felpörgetni a legjobban a tanulási folyamatodat. Hát azt hiszem, ma is sok hasznos információt érintettünk, amit már hallottál is tőlem, de nem árt időnként átismételni, és ha esetleg csak most találtál rá a csatornámra, akkor még lehet sok is volt ez így egyszerre, ezért idő kell a feldolgozására, és ha valami nem volt érthető, érdemes újra megnézni a videót, és biztos vagyok benne, hogy idővel szépen össze fog állni a kép neked is. Viszont ez a meló csak rád vár, ezt senki helyett nem tudom bevállalni, én csak egy hírnök vagyok, aki megosztom az információt, viszont az, hogy te mit kezdesz vele, az már csak rajtad áll. Ha csak a pénz miatt vágsz bele a kereskedésbe, de nem élvezed az ezzel járó folyamatot, tesztelést, elemzést, stratégiaalkotást, akkor ebben a szakmában nem lesz hosszú karriered. És azokra is szomorú sors vár, akik a rövidebb utakat keresik, és meg akarják úszni az ezzel járó rengeteg melót. Ezt a szakmát csak egyfajta egészséges megszállottsággal, szenvedéllyel lehet csinálni, és ahogy mondani szoktam, a kereskedés bárki számára megtanulható, de nem mindenkinek való. Ezeket az infokat időről időre csak azért mondom el, hogy emlékeztessek mindenkit, hogy miről is szól a kereskedés, ha menet közben esetleg elfelejteni. Ezzel a második rész végéhez is értünk, remélem ma is tudtam pár hasznos gondolattal szolgálni, és ha bármi kérdésed van a témával kapcsolatban, akkor írd meg nekem itt kommentben, kérdezz, javasolj témákat, mondj véleményt, minden elérhetőséget megtalálod a videó alatti leírásban, és ha még nem vagy a Discord csoport tagja, mindenképp javaslom csatlakozni, mert egy nagyon jó kis közösség részese lehetsz, és felgyorsíthatod a tanulási folyamatodat, ha csatlakozol. Így nincs más hátra, mint hogy megköszönjem a mai figyelmedet, és hamarosan találkozunk egy következő videóban. Jó hétvégét mindenkinek, sziasztok!